Tisztelt közönség, vagy tisztelt látogatók, ez itt a helyi tűzoltó műhely, és... Várják csak egy távolít, hogy lássák, hogy... Ez itt a helyi tűzoltó műhely. Igen? Idegeneknek tilos a bejárat. Nyílt láng és dohányzás használata szigorúan tilos. Ismétlem tilos. Igen. Hát most tekintsünk be. Úr, itt sötét igen, van. egy kis sötétség van, kis türelmet. Hát... Még nem látni sem. Na most, hagyj jöjjek be. Hát szóval ez itt a sarló kalapács, illetve... Kicsi. Hát jó, hát bassza meg a ló, hát ez kisebb, kis pillanatoknak természetesen. Igen. Igen, hát... Na, szóval ez itt a vonuló felszerelésünk egyik fő kelléke, illetve van egy másikunk, az légi közlekedéshez alkalmas, tehát ez arra vagyon szolgálni, hogy ez igen. Tehát ez arra szolgál, hogy a kobakunkat megvédi sújtó lég ellen. Igen. Hát a roham felszerelés, tisztelt uram, hát a roham felszerelés... Látom, már azért gondokat okoz a sok füst. Jó, igen, hát természetesen, aki már ilyen gyakorlatának, a roham felszerelést rögtön bemutatjuk a roham felszerelésünket. Hát a roham felszerelés íme, ez egy lángáló, szélálló jackie. Szélálló? Szélálló, mert ebbe ugyan télen nem fázunk. Meg hát a szél az megvéd ugye a széltől. Hát ez olyan, hogyha én fölveszem, akár sátorként is alkalmazható. Egy sisakot is kérhetnénk, hogy lássák, hogy hogy néz ki a Már felszerelés. is kis türelmet. Ez itten. Ja. Igen. Jó, igen. És akkor ez itt a nagyjából felszerelés, csak az egy kicsikét basszom meg a ló. Jó, igen. Illetve van nekünk még egy olyanunk, hogy hát majd ezt mindjárt. Most ez így jó, valami minden. Igen, az megvan. Hogy is történik a riasztás? Akkor most mutassunk be egy vonulást is. Készen állok vétel a tűzoltására. Indulok már is, így. Megyünk kilefelé a kapun, vigyázzon, mert jövök. Hopp, és már meg is érkeztek a tűzoltók a helyszínre. Kék fényjel. Nino, oké. Nagyszerű. Miután megérkeztünk, már meg is kezdjük a tűzoltását. Mindjárt. Igen. Már is itt a Kübeki János hadnagy. Meg is kezdjük a tűz oltását. Kicsit megrázzuk, hogy itt se gyújjon meg. Nagyon jó. Messziről oltsuk, hogy hatása legyen. Megrázzuk. Ez itt a poroltó készülék. Igen. Nagyon jó. Nagyon hatásos volt a tűzoltása. Mindaddig oltsuk, még csak füstje és lángja volt. Igen. Szuper. Annyi. Igen. Megrázzuk. Messziről oltsuk körbe. Illetve, hogy még hatásosabbak legyünk. Jaj, bocsánat, kicsit mellé ment, kicsit nem jó szólt, tudod. Jaj, most én kaptam, jó? És most, hogy hatásosabban legyünk, hogy hamarabb végezzünk, eldobjuk, ami a kezünkben van. Majd fölemeljük a Luizinak a nagykezője, és rálocsoljuk. Majd miután a kezünkben van, és jelentjük, hogy a kezet szükszerűen és szabályosan elfojtottuk.